Sziasztok! Ma az egyik legjobb árértékarányú bringát hozom el nektek, ami nem csak minőségében, hanem tudásában is. Igazából majdhogy nem a prémium kategóriát idézi, de mégis olyan áron, amit ha megtudtok majd a videóból, hogy mennyibe kerül, szerintem ti is rákívántok majd. Ez a Turol MA2, egy igazi city bike, egy városi bringa. Nézzük meg, mit tud, tartsatok velem ebbe a videóba. Turol másfél éve lépett be az európai piacra, több bringájuk is kapható, már itt a csatornán is volt már Turol bringa, infogombra berakom, nézzétek meg, teljesen el voltam tőle ragadtatva, az egy pedálszenzoros mountain bike volt, és imádtam. Úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsian vártam a Turolnak a másik termékét, amit elküldött nekem a Geekbuying, aki forgalmazza ezeket a kerékpárokat, hogy mit tud egy középmotoros, nyomatékszenzoros bringa. A pedálszenzor az alapkategória, és a nyomatékszenzor pedig már a közép és prémium kategóriának a meghajtási módja. Ez a bringázási mód majdnem olyan, mint hogyha motor nélkül bringáznál. Az alapján kapod a rásegítést, ahogy nyomod és tekered a pedálokat. Turol egyébként mindig is a minőségre és az árérték arányra fektette a hangsúlyt, úgyhogy nézzük, hogy ez hogyan is sikerült neki. De menjünk sorba. Az MA2 nagyon kacsingat a középkategória felső sarka felé, viszont van egy olyan tulajdonsága, amivel teljesen az alapkategóriában van, és ez nem más pedig, mint az ára a bringának, hiszen kuponokkal most jelenleg 300 000 forint alatt hozzáférünk egy ilyen biciklihez, ami elképesztően jó vételnek számít, pláne hogyha zárójelben megjegyzem, pláne hogyha azt nézzük, hogy hidraulikus fék van rajta, egy 250 wattos 70 Nm-es középmotor, nyomatékszenzor, lengéscsillapító és 13 amperórás akkumulátor. És hogyha ezt így összerakjuk, akkor ez egy elképesztően jó vétel. De hogy tudja ezt ennyire adni a Geekbuying, és hogy lehet egy bringa, hogyha tényleg jó, kvázi ilyen olcsó, hiszen egy hasonló tudású, hasonló méretű, mondhatni márkásabb hazai boltban megvett e-bike, az ilyen 8-900 000 forint körül van, és ez meg 300 000 forintért a miénk lehet. Egyrésztről hatalmas mennyiséget hoznak be, így a szállítási költség már kevesebb, másrésztről az egész EU-ban terítenek, és piacot akarnak maguknak szerezni, és így tudják ezen a nyomottáron adni az egyébként simán dupla árkategóriás terméket. Na de ez egy city bike, és hogy mit is tud egy city bike, kinek való egyáltalán egy city bike, nyilván a nevéből adódik, városi használatra szeretnék a biciklit, nem mondom, lehet vele erdőben is menni, de nem a legkomfortosabb vezetési élményt fogja nekünk nyújtani. Viszonylag vastagabb gumik vannak rajta, és ilyen könnyebb erdei utakon is, meg könnyebb nem aszfaltos utakon is tök jól megállja a helyét a bringa, teljesen élvezetes vele menni. Nagyon jó kis bicó ez. Jó, lassan megyünk, normálisan megyünk, nem állatkodunk, de tökéletesen hozza, amit hoznia kell. Az akkumulátort könnyen és gyorsan fel lehet tölteni, és a menetkényelem is egészen komfortos. A kidolgozásánál fogva ugye egyenes háttal ülünk rajta, egy sokkal kényelmesebb bringázást tud lehetővé tenni, mint mondjuk egy mountain bike vagy egy versenybicikli. Hogyha a dizájnját nézzük, akkor az egy picit nekem az alapkategóriára hajaz, ezzel a púpos, teljesen különálló akkumulátorral, ami nincsen beépítve a vázba. Cserébe viszont hatalmas teljesítmény, 13 amperóra és levehető, kulccsal egyébként ide tudjuk fixálni, és a töltés ideje olyan 6-7 óra, és mindenki megnyugodhat, az akkumulátor fel van készítve, hogy nyugodtan ott hagyhatjuk magára, hogyha töltjük. Tehát az aksi egy picit árnyalja a képet, de egyébként maga a színezés is szerintem csodaszép. Metál színnel még csillog-villog is, hogyha a napon nézzük a biciklit, meg egyszerűen egy olyan pofára tényleg kellemes citybike kinézete van.
Panaszra semmi okunk sincsen. Jöjjenek a főbb jellemzők, van benne egy középmotor, kezdjük a szívével a bringának, egy Ananda középmotor, 250 wattos, 70 Nm-es nyomatékkal rendelkezik, pont ott adja le az erőt, ahol neked szükséged van rá, nem folyamatosan adja le, ezt egyébként a kijelzőn majd látni is fogjuk, hogy mindig csak annyi nyomatékot ad le, amennyire éppen szükség van. Például oda taposok neki, akkor rögtön felugrik maximumra, de ha elérjük azt a sebességet, amit szeretünk volna, akkor már rögtön visszavesz. Baromi energiatakarékos így. Egyébként az Anandáról azt lehet tudni, mint motorgyártó, hogy maguknak terveznek, és maguknak is gyártanak, és valamikor a 2010-es évek elején alapították, és akkor kezdték. Úgyhogy már van egy 15 éves tapasztalata a gyárnak, ezt építették bele. Egyébként, ami jellemző még a motorra, hogy rendkívül csendes működésű, ha utána néztek, akkor ezt sokan is írják a Redditen. A váltó rajta, az egy alap 7 sebességes Shimano váltó, itt aztán tényleg semmi extra nincsen. Ami viszont már baromira nem alapkategória, az az első és hátsó hidraulikus fékrendszer, ami nyilván sokkal jobb minőségű, mint egy hagyományos tárcsafék. A lámpát, az első és hátsó lámpát mind-mind a fő aksiról üzemeltetjük, és a vezérlőegységről kapcsoljuk ki be. Egyébként a lámpa baromi fényes, iszonyú jól világít, ezzel aztán tényleg biztonságosan tudunk menni a városba. Gyere, nézzük meg a kijelzőt, és az egésznek a vezérlő részét. Nagyon egyszerű, van egy bekapcsoló gombunk, egy plusz-minusz állítunk, ezzel a fokozatokat állítjuk, 5 rásegítéses fokozatunk van, valamivel kevesebb, mint a felettünk lévő repülőnek, és az egyes fokozatokhoz nem csak erő társul, de sebességfokozat is. Nyilván az 5-ösbe hajtja meg a legjobban a bringát, és akkor van 25 km/h-ig a rásegítése. Ami még érdekes, itt látjuk ugye a kilométerórát, az éppen aktuálisan megtett kilométert, és a plusz-minusz gomb egyszeri megnyomásával rögtön bejutunk a gyári menübe, ahol tudjuk állítani például, hogy kilométerórában vagy mérföldben mutassa a maximális sebességet, amit én ugyan 32-re állítottam, de ettől függetlenül, hiszen ez egy EU-s modell, csak 25-ig segít rá a bringa. Reménykedtem, hogy egy picit nagyobb rásegítést kapunk, de ez nem történik meg. 10 percen belül kikapcsol, hogyha tétlenséget észlel ez a lámpának a fényereje, amit még tudunk rajta állítani, és igazából ennyi a rejtett menü, vagy hát ez nem is rejtett menü, inkább az almenüje a gyári menünek. A fényereje nagyon jó, teli napsütésben is tökéletesen látjuk. A hatótáv a gyár szerint 100 km, én azt gondolom, hogy ezt mindig osszuk el 2-vel, és az biztos, hogy megvan, és ez full reális, tehát azt mondom, hogy 50-60 km-nél többre azért ne számítsunk, nyilván fogunk felfelé is menni, stb. Meg fújhat a szél is, meg nehezebbek is vagyunk, ezzel számoljunk inkább. Egyébként szerintem ez nem feltétlen női bringa, inkább azt mondanám, hogy unisex, mert ezzel a puppal és ezzel a résszel úgy érzem, hogy egy picit csalt a gyártó. Én sem így szállok föl, de hát nyilván én eleve nem úgy szállok föl, mert megszoktam. A gyár adatai szerint egy 160 és egy 195 cm-es embernek ez tökéletes lesz, és könnyed és elegáns megjelenés biztosít, hogyha közlekedünk vele a városba. És akkor jöjjenek a saját tapasztalatok, amiket szereztem vele. Nagyon könnyen megy, kifejezetten jó érzés vele menni, érződik a nyomaték a motorban, főleg ha 5-ösbe megyünk nyilván. A lényeg, hogy mindig rendesen tekerni kell, hol kisebb, hol nagyobb erővel, olyan, mintha lenne egy folyamatos hátszelünk, élmény lesz menni, és nagyon jó érzés lesz, főleg ebben az üléspozícióban. Én, aki eddig főleg mountain bike-okat használt, most kifejezetten élvezem ezt az egyenes hátas bringázási módot. Hallod, milyen csendes? Tudod, mi van? Mert rásegítés nélkül megyek vele, tök élvezetes így is. Tök jó. Mentem már olyan e-bike-kal, amikor, ha nem volt rajta a rásegítés, kifejezetten olyan nehézkes volt vele közlekedni. Itt ezt egyáltalán nem érzem. Nagyon jó. A nyomatékszenzoros megoldás sokkal közelebb áll, meg az egész vezetési élménye egy igazi kerékpáros élményhez, mint egy pedálszenzoros elektromos bicikli. Megkockáztatom egyébként, hogy érdemes második bicónak is beszerezni. Ennyi pénzért nem kell feltétlenül mindig a fő bringákat nyúzni, ha esetleg munkába szeretnénk vele járni, és hétvégén pedig sportolhatunk akár az országútival, vagy a mountain bike-kal, és igen, itt kimondtam a kulcs szót, ez nem egy sporteszköz, ez egy elektromos jármű. Ez arra való, hogy haladjunk vele a citybe. A rugózás jó, kényelmes volt, a fékek pontosak, és ott teszik a dolgukat, ahol szükség van rájuk. Szóval
egy kényelmes, menet tulajdonságokkal rendelkező bicó ez. A sok jósága mellett azért néhány negatív tulajdonságot is meg kell említenem. Ennél egy fokkal komolyabb váltót is berakhatott volna a cég, mint ezt az alap Shimano 7-sebességest. Ebben a kategóriában talán már egy app is lehetne a háttérben, amihez tudnánk csatlakozni. Az a baj, hogy ennyi, amit el tudok róla negatívként mondani. Bár ennyi pénzzel azt hiszem, hogy már így is full luxus, amit magunk előtt látunk. Évről évre egyre jobbak ezek a kínai bringák, és most már egy-egy márkás darabbal is felérnek, azon a szinten vannak, csak az áruk marad mindig alacsony. Egyre inkább azt mondom, hogy érdemes akár egy ilyet kipróbálni, csak próbáljátok ki, nézzétek meg, hogy milyen, 14 napos visszaküldési garancia van rá, ha esetleg mégse felelne meg, de majdnem, hogy biztos vagyok benne, hogy bele fogtok szeretni, hiszen semmivel nem marad alul egy jóval drágább társához képest. Oké, léteznek márkásabb fékek, márkásabb váltók, de a hétköznapokban és az átlagos használathoz, és azt kell mondjam, hogy az átlagos használaton felül is ezek már tökéletesek. És igazából úgyis a lényeg az a kényelem lesz, a menetteljesítmény, az, hogy egybe van az egész bringa, egy megbízható eszköz kapunk, és van egy tök jó, erős motorunk benne, ami 250 watton 70 Nm tud. Több mint elég. Ez egy nagyon erősen ajánlott kerékpár. Összefoglalva, ha a Citybike-ot keresel, akkor a Turoll MA2 egy igazán jó választás. 10-ből 10 pontot adnék rá, és a linket megtalálod a leírásban, a kuponkódot itt a képernyőn és a leírásban is megtalálod. Ha bármi véleményed van ezzel a bringával kapcsolatban, vagy a Citybike-okról, vagy a Turollról, esetleg te is ilyen bringát használsz, akkor kérlek írjál kommentet a kommentmezőben, és jöhet minden, amit akarsz, like, super like, hype, megköszönöm, és tarts velem a következő videóba. Mi most utazunk tovább. Köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok!